Sziasztok, üdvözlünk mindenkit, ez itt egy bújócska, vagyis egy legendári videó lesz, bújócskázni fogunk, aki itt van velem, Problem Real és Anonymous. Halló! Csókolom! Meghoztam a csókot, meg a kakost! Igen, Bözsi néni személyesen, vagyis nem. Na majdnem, fiaszka, majdnem! Mi a hülye anyádért nem tudok fel? Jó, hogy itt van egy levegőblokk, értem. Igen, na én azt hiszem kibontom a sörömet. Tudtam én, hogy azt akarsz elkérni apádtól, meg azzal akartak szívadni, nem, hogy apád oda a sörödet, hogy mi van. De köcsög. Hajrá, azt majd belementem a kaktuszba. Mi vagyok én? Kicsoda mi? Bújó vagy hunyó? Hát... Én nem vagyok. Én se. Én bújó vagyok. Én is bújok. Én is bújó vagyok. Az én ágy alá. Table. Én széna. Én egy kaktusz. Ez így nem lesz jó. De jó lesz, mert én el tudok bújni, ezt a pályát ismerem. Figyeljetek fiúk, elnyok, én elbújok és iszogatom a sörömet, úgyhogy hagyjatok békén. Mi ne bújok meg, fosok egyet. Amúgy ez Nem is tényleg, tudom kinek jobb. ez tényleg olyan volt. Ó, de laggó! Na majdnem. Nekem nem laggó. Jaj! Nem. Ja, de cigány, nem látom a blokkot a kumban. Ó, hogy rohadjál, nem merül. Kinek tetszett a tűzijáték? Gyönyörű volt. Ó, volt tűzijáték. Van egy kaktusz, anyád kaktusz. Né, tűzijáték. És Ez mire jó? mindjárt belaggoz. Jelzel a hunyónak. Baszki! Meghosszolsz te is. Én lenni oda, átugrani, ja! Hát egy crafting table mióta van itt fent, hát én ezt nem tudni. Te mi vagy? Én? Tök vagy? Te tök vagy? Nem, kaktusz szerintem. Itt volt két crafting table között? Én? Aha. Nem, én fenn vagyok a hegy oldalán. Én is fent vagyok a Valamelyik- tetőn. Oké. Ott középül vagy fent. Látsz? Hogy ugyanak meg. Látsz? Nem, de én a legszélén vagyok. Én is itt a legszélén. Itt van két crafting Hülye table. anyád bújó, nyilazlak te geci. Amúgy itt van. Azt hiszem észrevett, ajajaj, beszoptam. Ó. Észrevettek? Vagy nem? Ja, megvan a széna, jó van, látlak. Látod Hogy hol? a hülye anyádat? Derry Bonds! Tudod mikor? Déko hülye. Itt vagyok! Leestem. Új. Leestem. Új, én is hozzá. Nekem meg kifogyott az egeremből az elem. Az így Kifogyott, vagy jó kifogyott? volt. Mi? Kifagyott, anyád, meghaltam. Kifagyott vagy kifogyott, mert nem Mi? mindegy. Egy Problem Real meghalt. Dulacsé, Igen. veszed? Igen, veszem, úgyhogy hallgass. Jó. Te nem vagy benne. Na, Te nem tudsz na, legendárizni, mert... Elrévidom, amíg eszek. Te nem tudsz legendárizni, mert túl jó a gépet hajrá! hozzá. Ja, hajrá! Na, Ó, elnémítom, amíg Hallod, Erik? Oh yeah. Oh yeah. Ó, ja. Mennyi széna? Nem, az nem te, hogy itt... meg vagy honcot. Mi? Ja, Derry Bonds. Szia. Nesze! Ne sem szősz, hogy rohadják keresztül. Na, felmegyek, aztán megbaszom a szádát. Hagyjál már békén. Hallottátok, nyávogott a macska. Nem tudom, hol kell. Nem hallottam. De tudjátok mi Ja, lesz? meg? Tudjátok mi lesz? Ha? Nincs is macskánk amúgy. Tudjátok mi lesz a rossz? Ha nem veszi fel az mindenkinek a hangját. Milyen szivatás lenne? Milyen szivatás lenne már? Az nekünk nem szivatás, de neked égő. Hát, Ja, hogy- ja. YouTube-os, ez az! Hang only, bazd meg. Anonymous! Húztál a hülye anyádba? Nem. Csókolom. Ja, hogy azt te voltál Anonymous, akivel beszélünk Skype-on? Akkor bocsánat, nem mondtam semmit. Azt hittem az aki más. Jó, Derry Bonds, megtaláltam. Erik? Új. Erik? Ha. Vaj. Ó, megvan még egy! Ez az! Toprai vagy. Ó, na hülye anyádból ütötted. Hé, szia Erik! Szia Erik! Szia! Szia! Olyan finom a kaja. Haj már! Valaki engem rohadtul ütött. Oh.
Jó. Akadjon rá. Hallod, de van egy kemény szívem. Akadjon rá a Hogy? torkodra. Azért, mert ütötted a földet. És akkor lemegy az életed, most már így van megcsinálva. Baszódjál meg, Urasi. Akadj. Ja, akkor értem. Akadjon. Aztán én most figyeljetek gyerekek, menő gyerek vagyok, nincsen rajtam semmi páncél. Nem, inkább visszarakom. Te hülye gyerek vagy. 1, 2, 3. Te nem menő vagy, te hülye. Nem én mondtam, Eri. Mondjál! Nem én Nem mondtam. a halál. Nem én Nem a... mondtam. Nem a... Hallgassál már. Nem én mondtam. Nem, ez... Egyszerű De megkeresni a meg- játékosokat, Meg végigfutsz fogja, rajtuk. meg fogja nyerni. És meg is Megnyerte. nyerte. Na hát úgy néz ki, hogy ez egy újabb kör lesz. Amúgy Erik, ha már így itt vagyunk, szerinted nem lenne jó alakítani egy klánt? Ja! Mit tudom, benne Neve lenne. hackerek. Trollolol. Nem hackerek. Nem hackelünk. Izé, Western. Melyiket? Western? Aztán Western. Hallod, Erik? Izé, csinálnánk egy klánt, és akkor mit tudom én. Feltennénk FruTube-ra a videókat. Azt azt mondja, megijedtem, valamit nem mozdult mellettem, pedig senki sincs az egész udvarban. Laki a rettuboddal mi marad? Mivel? Rettu. Oda Sem. is szoktál videót tenni szerintem. A Retu az nem pornó oda? De. Na, oda raksz a videókat, hát azt megnézem. Épp Ezt a azért hülyét. mondom, oda Amúgy teszem. fog velünk jönni Nandi is játszani, csak még el van törve a keze. Úgyhogy szerintem összejönne egy ilyen, elég lenne nekünk egy 4 fős klánt, mit tudom én, Anonymous, Problem Real, Nandi, meg Kupleraj, vagyis én. Na, majd És nem. én is itt leszek, csak ezt Kaktusz vagyok! Tanyán lakok. És összvisz 4 bújó van. Na baszki, hova a francba bújjak? nem, Izé, 5 bújó van. A... picsába. én elbújtam. Lépjek ki, hát ha valamelyik. Én is elbújtam. Ja. Hunyóként élet fel Anonymous. Dögöljé meg. Nézd meg, fogadunk egyből rám jön. Te mi vagy amúgy? Ezen a helyen nem változtat a szilárd blokká. Ja. Hogy rohadnál meg? Tudom. Mert hülye szegény, nem tudja, hogy mit kell nekünk. Nem baj, írja a chat, én aztán lesz a... Hoppá, itt jön. Ne. Jó. Amúgy könnyes polc vagyok, megsugom itt csendbe. Amúgy meg láthatatlannál, buggoltál. Rájöttél? De azt tudtam, hogy valakit megütsz és bebuggol. És láthatatlan lesz, és te nem látod, csak ő üt téged. Fucking fűblokk, meg minden isten. Nem mondom milyen. Úristen, mi ez a 8 FPS? Ez itt nagyon nagy szaggatás volt, szerintem a hangunk is szaggatott. Oly, de ribanc! Ajajaj! Ó! Amúgy szerintem Csokolom, Gerike! következő Én videót... Gerike után futok, ez most normális? Igen, szerintem Menjél a már következő anyába. videót szerintem teljesen fogunk beszélni, nem Skype-on. Jogos. Akkor Mert- letöltöm majd én is. Több lesz az FPS-em. Ja, én is le kell töltsem még. Most már megy a mikrofonom, úgyhogy... Fasza. Ámen. Neked most mennyi, Gerike mindig ott van. mennyi FPS-ed van, Erik? 25. Nekem 40... Gyerekek, én csak futok. Én itt fújok. Nem tudok beszélni, bassza meg. És Futok megjött... itt körbe-körbe a Megjött pályán, Rambo, és megjött mindenki Rambo. bújó néz. Na baszki. Ussál nekem. Viszket a jaj! Most gyerekek, ja, megvan. Nézd, nem láttok, hogy mi a francia nem ütötök. Mentél innen, Gerike? Ó, bazd meg. Ki az a Achim Master? Nem, Example. És miért van lilával a neve? Azt vágjátok, hogy egyedül maradtam? Eskü meg. Megesküszök. Csak neked. Meg vagy. Biztos? Hát nem tudom, de nem te vagy egyedül. De. Bújók, egy. Basz. Tényleg. Azt hiszem te egy Isten.
De fucking! Holy shit! Mi van? Meghaltam. Annyi könyves pócot, hogy agyfasz kaptam. Szia! Amúgy ezt kopizták. A francba baszki, kupraráj meg lett tölve. Hát, fiúk, lányok, ez jó mulatás volt szerintem. Ja, figyelj, szerintem már is lesz a videót, töröld le, töltsük le a TS-t és akkor menjünk úgy. Nem, mert nekem bírja így is az FPS-t, úgyhogy nem állítom le, nem törlöm le, hanem ez is fel lesz töltve. És még bementetek. Egyikbe se. Még egyikbe sem. Ja, ok. Miért? Várod, egy el kéne jussak. Gyertek Hobbitba. Oké, Hobbit. Abba úgyis Hú, pró hát vagyok. Vaj, de finom azt ez a nem sör. láttam, nem tudom, hogy húnak a tábák, ugye megvannak. De finom ez a sör. Melyik a Hobbit? Siess! Megvan. Indul. Láttam. 3 másodperc. Camut. Ki hunyó? Nem én. Én se. Bence. Na jó. Én egy széna vagyok. Ne basz. Te nem iszol a sörömből. Tiktesom iszol a sörömből. Én. A kis alkoholista. Én meg másik tesom is iszol a sörömet. Honnan van? Ha, én is. Azt mondja, tesom, ezt szeretem. Honnan van? Olyan rossz, mint a bűn. Még annál is. Annál is. Még a bűnnél. Annál is. Na, Ja, kérlek. A nézők félreértetik, de tesom még nem tudják. Én 2 kortyot ittam. Én meg Ajaj. 2 macskát. Helyreállok. Jaj, bocsánat. Egészségedre. Ponti, Hello. videóba. Anna is akkor. Ha, Nem, Zsoltinál. Nemrég ültem le. Anyudat? Aha. Csókolom. Mamaja. Hogy? Ja, Fölide. Tesom, köszöntő, szia Fridi, mondjad neki, hogy Szinti üdvözli. Szinti üdvözöl, anya. Ő is Lapát. üdvözöl téged. Frida. Szia, Fridi. Frida. Frida. Ha? Anyudat átnevezték Fridának. Fuck you! Alexa. Mondjad, hogy videót forgatunk, úgyhogy... Videót forgatunk, anya, szóval. Ez mi van itt? Úgy nézel ki, mint egy malac. Az azért van ott, hogy beszéljek bele. Istenem, mit ezek a kérdések? Tudjátok, mi bírom, mikor nem videózok, akkor tesóm még nincsenek itt. Ahogy elkezdek videózni, mintha éreznék. Jogos! Dick! Itt van Bence. Hogy? Itt van ott valami Bence. De van! Az egy angol szó. Te vagy az utolsó, bújó? Vagyis én? Én. Te mi vagy, Erik? Én hunyó. A francba. Anonymous, te maradtál? nem, Nem. én is úgy. Én voltam az első. Ja? Ja nem én voltam az első. Itt vagyok! Jó, leszarom. Na, még megy a videó, úgyhogy hallgass. Meg azért. Aki feliratkozik rám, az megverheti Sherit. Kap egy csokit. Igen, kap egy puszit Eriktől. Kösz, nem kihagyom. Átadom neked a És a jó csaj, státuszt. és a jó csaj. Jöhet. Ulax! Milyen neved? Magyarban laksz? Na bazd meg. Hajózás level 99. Nem, 69. Ja, igen, 69, azaz. Ő nem tudja, miről van szó, úgyhogy. Aj, bírom ezt a... Figyelj, be van állítva stabil 60 FPS és stabil 30 FPS-sel veszi. No, majdnem, egészségedre. Hoppsa. Kell lesz. Amúgy be lehet bugoltatni ezt az egészet. Mit? Hát, hogy mikor ütsz egy blokkot, akkor szívet vegyen. Legalábbis én eddig akárhányat is megütöttem, egyik se sebzett. Kérek egy kis sört. Nem iszol sört, elmész innen. Meg tesó, még milyen alkoholisták lettek. Akkor már rólam ne is beszéljünk. No, a sörös fiú. Én nem, én mást iszom. Én nem sörözök. Jack Daniel. Azt akarok egyszer. Hoppá. Nem ittál még? Még nem. Nem tudod, miről maradsz le. Miért nekünk most jéger van a hűtőbe? Mehetek hozzátok? Nem. Nekem a Anyám nem engedi, hogy ígyunk belőle. Hát de nem fogja megtudni, visszatöltsük vízzel.
Nem. Ha majd anyám bebaszok a víztől, hát igaz. Jó van. Anyám bepaszik a vízt. De te fucking mi vagy? Mert én fucking nem talállak téged. Hát mert ott kerestek, hol nem vagyok. Amúgy Fucking tök. Már sok a fák. nem mondom meg, hogy... Tényleg, annyival segítsél majd mi vagy. Nem mondom meg. Fuck you. Barkács azt a francba. Ja, fők, hogy nem az. Meg van egy tök is, mert azt az előbb Úgy megtaláltam. halljátok a Azt csetet? megölt. Bocsánat. Törtem a csendet. Egy fucking... Halljátok a csetet? Tört ki a csendből, a büdösből. Csak én fingottam. Recs. Min. Recs. Elegem van, hogy hülyéket nézek. Elegem van, hogy hülyének néznek. Elegem van, hogy mindenki kussa. Én nyertem. Na be. Jár a kex. Nekem nem a kex jár. Bujóska bolt. Ez mit lehet itt? Gaszt választó. Nézzük, most töltök fel egy videót. Egyszer használ.